egyrésztről legyen színvonalas, másrésztről szórakoztató, és ami még fontosabb, hogy közösség formáló. Bár a polgármester elsősorban a magyar szempontból sikeres olimpiáért szorít, a győri nyári rendezvényekre is odafigyel. Porkai Zsolt a 4 évszak fesztivál nyárnyitó sajtótájékoztatóján azt mondta, az önkormányzat nem elégedhet meg az egyre javuló turisztikai mutatók láttán, újabb nívós programokkal kell a győriek és az ide látogató turisták kedvébe járni. Most már 6. éve minden évben, szinte egész évben, hétvégén törekszünk arra, hogy olyan programokkal álljunk elő és szervezünk meg, amire nem csak a győriek látogatnak ki, hanem a környékben élők, Magyarországon élők, vagy éppen akár a Magyarországon határhoz közel élő emberek. Azt látható és az érezhető, hogy ilyen szempontból megismerik Győrt, és igénylik az emberek már azt, hogy ezek a fesztiválok, programok megvalósuljanak, és ahogy a statisztika is mutatja, évről évre minél több vendégészakát töltenek el itt a magyar emberek, vagy éppen a külföldiek, ami egy jó irány véleményem szerint. A következő hetekben talán minden eddiginél fergetegesebb programok színesítik a győri nyarat. Szent László napok, tánc és györkőc fesztivál és barokk esküvő is lesz a Folyók városában, a Republik pedig mega koncerttel készül június 16-án este 9 órától a Városháza előtti téren. Az külön öröm számomra, hogy a csodálatos Városháza előtt lesz ez az előadás, meg hogy mi nyithatjuk ezt a 4 évszak fesztivált. Én nem csak engem tölt el büszkeség, persze engem is, és nagyon öröm számomra, hogy a zenekarra gondoltak, gondolom, lehet, hogy közrejátszott az is, hogy én győri vagyok, vagy győri voltam, de hát inkább remélem, hogy a zenekarnak az eredményei, meg a győri kötődések által. Csak a Republikra több 10 000 látogatót várnak a belvárosba, de a szervezők reményei szerint minden egyes programot ezrek élvezhetnek majd. A kulturális sorozat mellett az olimpiáról sem feledkezik meg az önkormányzat. A nyári londoni játékok ideje alatt óriás kivetítő várja majd a magyar csapatért szurkolókat. Köszönöm.